Ónodi Eszter gyermekkorát Budapesten töltötte, 1991-ben érettségizett a budapesti Eötvös József gimnáziumban. 1991 és 95 között az ELTE angol-magyar szakán tanult és szerzett bölcsészdiplomát. Közben 1994-ben felvételt nyert a Színház és Filmművészeti Főiskolára, Zsámbéki Gábor osztályába. Már harmadéves főiskolásként megkapta első főszerepét a Katona József Színházban, és belekóstolt a filmforgatás világába is a Glamour című filmben. Ez a film 2000-ben a Filmszemlén fődíjat nyert. 1998 óta a Katona József Színház tagja, de számos helyen vendégszerepel. A színház mellett számtalan filmben is szerepel és szinkronizál. 2013-ban Monte Carlo-ban elnyerte az Arany Nimfa díjat, legjobb női főszereplőként az Aglaja című filmben nyújtott alakításáért. Pályájáról, hivatásáról beszélgetett vele a Kulissza sorozat következő állomásán Szarka János rendező.